Adventi kalendárium. December 6-a. Terényi Zsuzsanna, karácsonyi ajándék. Elmondja Cigóné Burai Márta, az Ipolyparti Csipcsirip tagóvoda óvónője. Írt egy kedves régi tanítványom, csak 2 szót, de ahhoz éppen elég volt, hogy újra átéljem azt a történetet, amit ő örökre a szívembe vésett. Már felnőtt fiatalember, de én még olyan kisiskolásnak látom ma is, mint akkor, amikor még olvasni sem tudott. Még tanítói éveim elején történt, egy picike, igazán szegénynek mondható faluban tanítottam, ahol a karácsonyi műsorra készültünk. Kiosztottam a szövegeket időben, hogy megtanuljuk, és gyakorolhassuk sokszor, hiszen Krisztus Urunk születésén majd hibátlanul kell tudni és elmondani a köszöntő verset. Volt egy csillogó szemű fiúcska, és én neki egy csodaszép verset szántam. Kányádi Sándor legszebb versét. Mintha neki írta volna a költő, olyan volt ez a vers ennek a kisfiúnak, mint egy jó rászabott kabátka. Ám az egyik tanító azt mondta nekem, hogy ez nem jó ötlet, ez a fiú ne szerepeljen, mert ha eddig nem vettem volna még észre, ez a gyerek dadog. És ugye nem szeretném az iskolai ünnepségen szerepeltetni őt. Eszemben sem jutott volna az iskolában szerepeltetni. Ő egy kincs. Én a templomba szántam őt, az egész falu elé, az éjféli misén. Gyakoroltunk, nevettünk, kacagtunk, sírtunk egész decemberben, és 24-én éjjel elmentem a fiúcskáért. Féltem, hogy a szülei nem hoznák el, így én vittem el a templomba. Ott ráterítettem a nagymamám nagy, meleg fekete berliner kendőjét. Eléje térdeltem, megfogtam a kezét, és azt mondtam neki: ha te következel, akkor lépj egy jó nagyot előre, és nekem mondd el a versedet. Nagyon sokan fognak itt ülni, de te csak engem nézzél, a szememet, és nekem mondd el a versedet, mintha csak én lennék itt, senki más. Aztán, amikor ő következett, egy jó nagyot előre lépett, és nem vette le rólam a szemét. Dadogás nélkül elmondta a világ legszebb versét. Nekem. Soha nem fogok szebb ajándékot kapni, és soha nem fogom elfelejteni azokat a csillogó szemeket. Ahogy mondta a verset, síri csend volt. Senki nem köhintett, a ruhák nem suhogtak, a gyertyák nem sercegtek. Az imakönyvek selymes lapjai nem surrogtak az ujjak között, és éreztem, hogy mindenkinek a lelkéig hatol ez a kisfiú a versével. Az instrukció az volt, hogy a vers végén majd szépen visszalép a sorba a többiek mellé. De ó, az izgalom! Amikor befejezte, még akkor is nézett, odajött hozzám, és reszketve beült az ölembe. Jéghideg volt a keze. Rajta hagytam a kendőmet, és még a kabátommal is takargattam. Így ültünk az éjféli misén. Aztán kézen fogtam, és hazavittem őt. Sokáig néztem utána, ahogy szaladt a hosszú udvaron, behátra a házba, és csak reménykedtem benne, hogy reggelig valaki megtörli a sáros cipőcskéjét. Sokáig ültem otthon a karácsonyfa alatt, és hiába ez a nagy világ, nálam boldogabb ember nem volt akkor benne. És a vers, hogy ti is érezzétek. Kányádi Sándor,
Isten háta mögött. Üres az istálló, s a jászol, idén se lesz nálunk karácsony. Hiába vártok, nem jönnek a 3 királyok. Sok dolga van a teremtőnek, mindenkivel ő sem törődhet. Messzi a csillag, mindenüvé nem világíthat. Megértjük persze, mit tehetnénk, de olyan sötétek az esték, s a szeretetnek hiánya nagyon diderget. Előrelátó vagy, de mégis nézz, Uram, a hátad mögé is. Ott is lakoznak, s örülnének a mosolyodnak.